A Hefter Üveggaléria Magyarország egyetlen és Európa egyik legszebb és legszínvonalasabb galériája. A Hefter Üveggaléria az Európai Unió támogatásával épült 2007-ben. Tulajdonosa Hefter László, Ferenczy Noémi díjas üvegművész és felesége Skótéti Márta. A Hefter Galéria időszakos és állandó kiállításain egyaránt fontos a múlt üvegművészeti alkotásaival való törődés és a jelenkori művészet méltó bemutatása. Az üvegművészeti alkotások restaurálási folyamatait láttató állandó kiállítás a múlt értékeinek megmentéséről szól, Hefter László restaurátori munkásságának jelentős fejezeteit bemutatva. A legújabb magyar és nemzetközi művészeti törekvések az üvegművészek munkásságán keresztül kapnak nyilvánosságot és nyújtanak maradandó élményt a látogatóknak. A galéria egyben kultúrmissziót is teljesít, hisz csak a valódi értékek befogadására vállalkozik. A Hefter Üveggaléria az állandó és időszaki kiállítások mellett üvegből készült képző- és iparművészeti alkotások árusításával és az üveghez kötődő művészeti munkák közvetítésével is foglalkozik. A Hefter Üveggaléria Pannonhalmán közvetlenül a főapátság szomszédságában található, s egész évben hétfő kivételével naponta látogatható. Hefter Üveggaléria a valódi művészet otthona.